Köszöntöm Önöket! A mai könyvjelzőben a Szabadkai Városi Könyvtár munkatársa Hicsik Dóra ajánl nekünk olvasnivalót. Tartsanak velünk! Nagyon nehéz helyzetben vagyok, mert jöttek új könyvek, de ugye ahogy kikerültek a polcra, már úgy elvitték őket, úgyhogy most a maradékból próbálok valami válogatást adni, úgyhogy vannak régebbi könyveink is, esetleg már valaki olvasta, és őket is ismerős lesz. Az egyik kedvencem Gyuri a könyvtár macskája. Egy nagyon érdekes történet, Amerikában az egyik könyvtárban a könyv ledobón, tehát amikor nem viszik személyesen vissza a könyveket, hanem bedobják a postaládájukba, beszorul egy kis cica, és a fölnevelik a cicát, a könyvtárnak a kabala állata lesz, igaz történet alapján íródott, és egy ilyen szomorú, vidám történet, ugye, mert vidáman leírja, hogy hogy néz ki egy könyvtár élete Amerikában, meg hogy ott is milyen gondokkal küzdködnek, meg hogy ott is vidéken milyen nagy a szegénység, és akkor a cica milyen boldogságot tud vinni egy ilyen kis közösségnek az életébe. De ugye mindenki tudhatja, hogy mi lesz a könyv vége, hogy a cica azért nem ülhet örökké. És ezért egy nagyon szomorú könyv, de viszont ajánlom mindenkinek, mert egy nagyon érdekes történet, nem mindennapi, és megéri elolvasni. A másik, ez egy régebbi könyvünk, de nagyon ritkán van benne, úgyhogy érdemes ilyenkor elkapni és rákattanni. Elnök felesége titkos élete a Fehérházban, tehát az amerikai Fehérháznak olyan oldalát mutatja be, amit soha nem is hinnénk, hogy volt. Például, hogy tehenet tenyésztettek a kertbe, vagy melyik főszégy dohányzott, melyik volt az, amelyik kibővítette, szellemeket idéztek. Tehát nagyon érdekes történetek derül fény, és ezek mellett pedig megismerhetjük az Amerikai Egyesült Államoknak a történetét is. Tehát ez egy nagyon-nagyon érdekes könyv. Ajánlom mindenkinek! A másik, Aisha a hitvédelmezője, ugye ez egy sorozat, megvan Aisha a proféta szerelme, ez a második kötet, most pillanatilag ez van benne a könyvtárban, és a muzulmánok életét mutatja be a 7. században, és ez a könyv arról szól, hogy a síták és a szunnitáknak a szétválasztását, tehát hogy lettek ellenfelek ez a két ága az iszlámnak. És érdekes, mert hogy a korabeli életet mutatja be, és nagy slágerkönyv. A másik nagy sláger a Tetovált lány. Ugye mindenki hallotta, látta, hogy nagyon híres regény, nagyon jó filmet is csináltak belőle. Ez is megvan a könyvtárban, pillanatnyilag az első kötet van benne, de több kötete is megvan. És akinek tetszett a film, akkor azért olvassa el, aki pedig még nem hallott róla, annak ajánlom, mert egy nagyon érdekes modern skandináv történet. Szintén filmből ered a Vámpír napló, az egyik magyar csatornának a sorozata, ez is megjelent könyvalakban, ez az egyik kötete, tehát ebből is több kötetünk van. Így előre vannak már jegyezve, tehát jelentkeznek, akik hozzák vissza a könyvet, akkor jelzik, hogy amikor majd legközelebb jönnek, akkor szeretnék elvinni a következőt, és akkor így mi a félre tudjuk rakni, úgy van ez a könyv is most benn. A másik szintén filmes ajánlat a Boltkóros sorozatból, a Boltkóros babát vár. Tehát ebből a sorozatból is megvan majd mindegyik. Itt éppen a babát vár van most pillanatilag benn. Ez is egy nagyon érdekes modern amerikai történet, szintén filmet csináltak belőle, de nagyon szép olvasmányos és ilyen mindennapokra nagyon jó kikapcsolódást tud nyújtani. És hogy ne csak regények legyenek, tudok ajánlani nagyon szép szakkönyveket. Kismamáknak, leendő és már anyukáknak babanevelésről
tehát szoptatásról, a suttogó titkai, tehát gyereknevelésről könyv, babamasztás, tehát nagyon szép gyűjteményünk van az ilyen típusú könyvekből, és akit érdekel a téma, nyugodtan jöjjön és keresse meg bennünket, és kérje nyugodtan. Vagy akármilyen más téma is érdekli, az olvasókat nyugodtan jöjjenek és kérdezzék, mert hogy mindenkinek tudunk ajánlani. Köszönöm figyelmüket, kellemes időtöltést kívánok a könyvek társaságában. Viszontlátásra!